kocsivirgálók körében szétosztásra került telefonokkal kapcsolatosan folytattunk ismételt konzultációt, amit ismert a telefonokat megállapodások aláírását követően adták oda a érintetteknek. Mi úgy ítéltük meg, hogy ez a magatartás jogellenes. Na, nem az, hogy megállapodást kötnek, hanem minden szituációra megállapodást kötnek, hiszen amennyiben a munkavégzés szükséges eszközöket a munkáltató a munkavállaló rendelkezésére bocsátja, és annak használatára a munkaidő alatt kötelezőket, az kizárólag a munkaidőre vonatkozhat a kötelezés. Azt megelőzően, illetve azt követően az eszközzel sem szemben a munkavállalónak semmifajta kötelezése nem lehet. Tehát nem köteles őrizni, nem köteles hazavinni, nem köteles használni. Kizárólag csak a munkaidője alatt. És erről nem kell megegyezni. Ez nem megállapodás kérdése. A munkáltatóra vonatkozó szabályok, munkaszínvonalú szabályok keretei belül erről rendelkezhet. E tekintetben egyébként a konzultáció eredményes volt. A humánpolitikai vezérigazgató asszony elfogadta az érveinket, úgyhogy azok, akik nem óhajtják aláírni a megállapodást, bármilyen fogva nem kötelesek ezt megmagyarázni, és a munkáltató úgy gondolja, hogy mégis szükség van arra, hogy ezt a telefont használja, azok számára a szolgálatukba lépéskor ezt átadják, és a érintett munkavállaló szolgált végeztével ezt a munkáltatónak átadja. Ennyi a történet. Úgy gondolom, ez korrekt módon zárult. Még annyit, hogy a megállapodásokat is átbeszéltük, és belátta a munkáltató, hogy helytelen többek közt az utolsó fordulat, miszerint is a megállapodást csak a munkáltató mondhatja fel. A felmondás joga a szerződő felek mindegyikét meg kell, hogy illesse, függetlenül attól, hogy szerepel el a pályán vagy nem. Épp ezért egy tájékoztató kiadvány fog készülni, amely a megállapodásnak ezt az inkriminált részét magyarázza, illetőleg hívja fel a figyelmét a megállapodást már aláírók számára, hogy ezt a megállapodást értelemszerűen ugyanolyan feltételekkel fölmondhatják, mint a munkáltató, tehát azonnal a hatályon is, akár a számukra kedvezőtlen.